Sziasztok! Ez itt a Hungarian with Sisi, üdv a csatornámon! A mai videóban magyar karácsonyi szokásokról fogok mesélni, illetve leginkább arról, hogy nekem milyen egy átlagos karácsonyom, mert minden családban vannak külön szokások, de elmondom, hogy nálunk hogy szokott történni. Van magyar és angol felirat is a videóhoz, hogyha szeretnétek, akkor kapcsoljátok be. Most nem vagyok Magyarországon, ezért nem tudom megmutatni, hogy milyen otthon egy magyar karácsony, de gondoltam elmesélem nektek. Remélem, hogy tetszeni fog. Kezdjük is. Én általában mindent az utolsó pillanatra hagyok, és szeretem halogatni a dolgokat, és ezért december 24-én szoktam ajándékokat vásárolni reggel. Általában délig nyitva vannak a boltok, egyig. Ennek az az előnye, hogy olyankor már senki nincs a boltokban, csak én. Viszont néha újra kell tervezni, mert nem mindig lehet kapni, amit kigondoltam. Már régóta nem lakunk otthon a testvéremmel, de ilyenkor mindig átmegyünk anyuékhoz, és ott töltjük a szentestét együtt. Ahogy belépek az ajtón, apa mindig azzal kezdi, hogy mit iszol? Mit iszol? Mit iszol? Én pedig mindig azt mondom, hogy reggel 11 óra van, apa, semmit. Köszönöm. Miután ezt megbeszéltük, apa beleállítja a fenyőfát a tartóba, ami mindig elsőre sikerül, és soha nem beszél közben csúnyán. Az egyik kedvencem, amit mindig együtt csinálunk karácsonykor, apukámmal és a testvéremmel, az a szaloncukor kötés. Ehhez kell zöld színű fonal. Levágunk egy kis darabot. A két végét összecsomózzuk. És így rá lehet kötni a szaloncukor egyik végére. És így fel lehet akasztani a fára. Vagy a fületre. Lehet, hogy ezt már többen is olvastátok Instagramon, az egyik posztomban írtam, hogy tipikus magyar szokás, hogy egy tálba rakunk szaloncukrot a karácsonyfa alá, azért, hogy azt nyugodtan meg lehessen enni, és ne azt együk meg, ami a karácsonyfán van. Persze ez soha nem olyan izgalmas, mint leenni a fáról a szaloncukrot. Általában karácsony végére már csak üres szaloncukros papírok vannak a karácsonyfán, és mindenki próbál találni olyat, amiben még van szaloncukor. Ebben még van. És ez az egyik legszomorúbb érzés. Utána, ha kész van, akkor feldíszítjük a karácsonyfát apuval és a tesómmal, amíg anya főz a konyhában. Anyukám szereti, hogyha csak két szín kombináció van a fán, például piros és arany, vagy kék és ezüst. A fa tetejére mi nem csillagot szoktunk tenni, hanem egy ilyen kis csúcsdíszt, és ez alatt a fa tetején mindig ott van egy kis angyalka, amit még óvodában csináltam papírtányérból. Apa mindig felteszi a fára. Amikor kész van, akkor behívjuk anyát a szobába, hogy nézze meg, és mindig azt mondja, hogy nagyon tetszik. Aztán este 7-8 körül szoktunk vacsorázni, mindig halászlével kezdünk. Onnan lehet tudni, hogy én hol ülök az asztalnál, hogy ott nincs mélytányér, mert én nem eszem halat. Mindig van nálunk is töltött káposzta tejföllel, mint általában minden magyar családnál ilyenkor. Anya mindig csinál rántott halat, rántott húst, és mi nagyon szeretjük a különböző majonézes salátákat, majonézes krumpli salátát, majonézes kukoricát. Desszertnek pedig mindig van mákos és diós beigli. A beigliben eredetileg van mazsola, és én nem eszem mazsolát, és még régen a nagymamám mindig csinált nekem egy külön rúd diós beiglit,
amiben nem volt mazsola, és ez az egész csak az enyém volt. Anya mindig csinál túrós rétest, pogácsát, sajtos rudat, és mézes kalácsot. És zsárbot is szokott csinálni. Vacsora után még mindenki egy kicsit ajándékot csomagol a szobájában. Aztán, amikor anyukám, az angyalok megcsengetik a csengőt, akkor lehet menni a szobába, és kezdődik az ajándékozás. Igen, a magyar családoknál a Jézuska, a kis Jézus, vagy az angyalok hozzák az ajándékot. A télapó, vagy Mikulás december 6-án jön Magyarországra. Nálunk karácsonykor nincs Mikulás. Van 2 tipikus magyar karácsonyi dal, amit meg szoktunk hallgatni, vagy el szoktunk énekelni. Az egyik a Mennyből az angyal. Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén lássátok, lássátok. A másik pedig a pásztorok, pásztorok. Mindkét dalt be fogom linkelni a videó alá, és meg tudjátok hallgatni. A Mennyből az angyalt mindig el szoktuk énekelni karácsonykor. Illetve mi otthon inkább csak meghallgatjuk. Én anyukámat és a testvéremet életemben nem hallottam énekelni. Apa énekel mindenki helyett, az biztos. Ajándékozásnál apukám imád fényképezni. Nagyon fontos, hogy minden évben legyen fénykép arról, ahogy átadjuk az ajándékot, ezért körülbelül 20 fénykép van arról, hogy így nézek ki éppen. Utána mindenki nagyon örül, és leülünk a kanapéra a filmet nézni. 2 film van, amit mindig megnézünk. Az egyik a Grinch, a másik pedig, imádni fogjátok a címét magyarul, Reszkessetek, betörők. Kellemes karácsony, te mocskos állat! És boldog új évet! Nekem van még egy kedvenc karácsonyi filmem, az Igazából szerelem, de ezt egyedül szeretem nézni otthon, pizsamában, az ágyban, körbeveszem magam popcornnal, csokival, sütivel, ölelgetek egy párnát, és körülbelül 10 percenként sírok. Szóval szenteste, december 24-én anyuéknál alszunk, és december 25-én együtt reggelizünk, és ha jó idő van, elmegyünk kirándulni valahova, vagy csak iszunk együtt egy kávét. Aztán anya csomagol mindenkinek élelmet, ami elég februárig, és nagyjából ez minden szerintem. Őszintén remélem, hogy mindenki már karácsonyi hangulatban van, és nagyon jó kedvel várja az ünnepeket. Gyönyörű, szép, csodálatos karácsonyt és új évet kívánok mindenkinek. Remélem, hogy sokatoknak az az újévi fogadalma, hogy többet fog magyarul tanulni. Nem baj, ha nem. Nem baj. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat. Rendszeres posztokért pedig kövessetek Facebookon és Instagramon. Sziasztok! Kellemes karácsony, te mocskos állat! És boldog új évet! Kellemes karácsony, te mocskos állat! És boldog új évet! Kellemes karácsony, te mocskos állat! És boldog új évet!